A híradót Duško Vujović, a rádió korábbi igazgatója vezette, aki rámutatott, hogy médiaházunk vezetősége továbbra sem tett eleget a szakszervezetek követelésének, azaz nem váltotta le a televízió egyes csatornája megbízott fő és felelős szerkesztőjét, valamint a VRTV vezérigazgatója sem mondott le. Kiemelte, hogy a médiaház egyes csatornája nem az alkotmánnyal és nem az újságírói kódexsel összhangban szerkeszti a hírműsorokat, illetve nem tájékoztat objektíven az egyetemista megmozdulásokról. A Szabad Híradóban beszámoltak az aktuális eseményekről, többek közt a szülők követeléseiről a tegnapi tüntetésen. Felszólaltak az egyetemi karok és a középiskolák blokádjaiban résztvevő diákok szülei és tanárai is. A televízió magyar szerkesztőségének túlnyomó többsége nevében Ökrös Edit olvasta fel a szerkesztőség támogató nyilatkozatát. Mint elhangzott, meggyőződésünk, hogy a közszolgálati médiának kizárólag a nézőket és hallgatókat kell szolgálnia, az ő igényeiknek és a közérdeknek kell megfelelnie. Ha ez ellehetetlenül, akkor az újságíróknak mindig az etikai és a szakmai normákat kell szem előtt tartaniuk a munkájuk során. Médiaházunk munkatársai mellett támogató polgárok is jelen voltak. A Szabad Híradót élőben is követni lehetett.